Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt, majd olyan háztartási gépet hoztam el nektek, ami nem csak a méretével, de a tudásával és az árazásával is elég rendesen feladja a leckét a kategória régi motorosainak. Ez itt a Xiaomi Mijia Refrigerator Side by Side 621 liter. Amikor először megláttam a specifikációkat, bevallom, kíváncsi voltam, hogy a Xiaomi hogyan tud egy ekkora, több mint 600 literes Side by Side hűtőt összerakni úgy, hogy az nem kerül egy vagyonba, mégis hozza a márkától megszokott, letisztult dizájnt és egyébként az okos funkciókat. A Xiaomi új hűtője ugyanis többek között dual inverter technológiával, AG+ Fresh baktérium és szaksemlegesítéssel, csendes működéssel, 90 fokos ajtónyitási szöggel hívja fel magára a figyelmet. De vajon megéri az árát? Vennétek egyáltalán a Xiaomi hűtőt? Nézzük meg együtt, addig pedig várom a kommenteket. Vágjunk bele! Kezdjük az alapoknál, azaz a külsőnél és a méreteknél. Egy side-by-side hűtőnél mindig az első kérdés, hogy befér a konyhába, vagy esetleg más helyiségbe. Ez a hűtő most édesanyámékhoz került, ők használják hetek óta, és a bejárat mellé tették. A Xiaomi 621 literes modellje egy igazi, klasszikus, amerikai típusú, kétszárnyas elrendezésű gép. Bal oldalon van a fagyasztó, a jobb oldalon pedig a normál hűtőtér. A külső borítását a Xiaomi egy 9 rétegű, finoman csiszolt, fémhatású felülettel vonta be. Ez a gyakorlatban nem csak nagyon elegánsan néz ki, de az eddigi tapasztalatok szerint, ha nem is ujjlenyomat taszító teljesen, de azért kevésbé látszanak meg rajta akár a karcok, akár egyébként az ujjlenyomatok maguk, mint a sima rozsdamentes acélfelületeken. És egy fontos apróság, amit sokan kérdeznek, igen, a felület mágnesezhető, úgyhogy a hűtőmágnesekről sem kell lemondani, mondjuk itt a mögötte lévő hűtőn több is van, erre még nem került. Ami a beépítést illeti, van itt egy zseniális mérnöki húzás, a hűtő ajtaja ugyanis 90 fokos szögben nyílnak. Ez azért lényeges, mert sok régebbi kétajtós hűtőnél, hogyha nem tudod 110 vagy éppen 120 fokig kitárni az ajtót, a belső fiókok elakadnak az ajtórekeszekben. Itt viszont a 90 fokos nyitásnál is teljesen akadálymentesen kihúzható az összes fiók, vagyis közvetlenül a fal vagy konyhabútor mellé is lényegében elhelyezhető, nem fog gondot okozni. De azért hagyjunk egy pár centiméteres helyet, pont azért a biztos nyitás érdekében, illetve a gyártó is megjegyzi, hogy a megfelelő szellőzés miatt érdemes körben hagyatkozni némi légrésre, de maga az ajtónyitás azért nem igényel különösebben nagy szélességet. Az előlapon pedig helyet kapott egy letisztult LED érintőpanel is, amin azonnal láthatod a belső hőmérsékletet, és egyetlen érintéssel néhány másodperc várakozás után válthatsz az alapvető üzemmódok között. Nem bonyolították túl, kifejezetten logikus és könnyedén kezelhető. Most pedig nyissuk ki, mert a lényeg úgyis belül van. A 621 literes összkapacitás brutális, és igazából a megosztása is nagyon praktikus. A jobboldali hűtőtér 385 literes, a baloldali fagyasztótér pedig 236 literes. Ezt a belsőt a Xiaomi összesen 18 különálló zónára és rekeszre osztotta fel. A jobboldali hűtőrészben tágas, nagy teherbírású üvegpolcokat találsz, alul pedig két különálló kihúzható fiók várja a zöldségeket, a gyümölcsöket vagy éppen a friss húsokat. És rögtön kiemelném, belefér még egy 10 kg-os egész dinnye is, lehet majszolni rendesen. Külön ki kell még emelnem az ajtórekeszeket is. Sok hűtőnél az ajtón lévő polcok szűkek, alig fér el rajtuk egy karton tej, ez némileg egyébként az 502 literes változatnál is probléma. A Xiaomi viszont mélyített, úgynevezett dupla soros ajtórekeszeket tervezett ide. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy 3-3 szinten simán egymás mögé tudsz rakni két sor üdítős dobozt, vagy akár egy testesebb 2 literes palack is elfér így, a nagyobb teljes dobozok gond nélkül szintén elférnek. Az ajtórekeszek magassága viszont nem állítható, így nem tudod tetszőlegesen változtatni a köztük lévő távolságot, ha extrém magas üvegeket szeretnél elhelyezni. A baloldali fagyasztó nagyon átlátható, hiszen egyébként nyitott polcok és zárt fiókok kombinációja, így nem kell fél órát turkálnod a fagyott dolgok között, ha esetleg meg akarsz találni valamit. Fontos azért észben tartani, hogy a 385 literes hűtőtér bár hatalmas, a függőlegesen elválasztott, keskenyebb polcok miatt a kifejezetten széles dolgok, például egy nagy tepsi sütemény, egész tortadoboz vagy éppen egy óriási pizzás doboz nehezebben férnek el benne széltében, mint egy alulfagyasztós vagy French door francia ajtós hűtőben. Viszont mélységben meg igen, szóval édesanyám azt mondta, hogy mégis jobban pakolható és tágasabbnak tűnik, mint a korábbi felső-alsó elosztású megoldása.
Végül pedig találsz benne egy manuális, tekerős jégkészítőt is. Csak feltöltöd vízzel a tálcát, ha megfagyott, eltekered a kart, és a jégkockák már is az alatta lévő gyűjtőtálba hullanak. Nem foglal sok helyet, nem igényel rákötést a vízvezetékre, mégis mindig van kéznél friss jég. Mondjuk a másik oldalról nézve viszont nincs azonnali hideg víz, ezt az opciót feláldozta a Xiaomi a nagyobb helykínálat miatt. Egy ekkora hűtőnél létfontosságú, hogy a hideg levegő minden egyes sarokba eljusson, és ne alakuljanak ki úgynevezett melegzónák. A Xiaomi erről egy rejtett, több csatornás, körkörös légáramlási rendszerrel gondoskodik. Az egész rendszer egyébként Total No Frost, vagyis ez azt jelenti, hogy a levegő folyamatosan cirkulál, a nedvességet elvezeti, így sem a hűtőtérben, sem pedig a fagyasztóban nem képződik jég, vagy éppen dér. Vagyis a kézi leolvaszást, az egymáshoz fagyott zacskókat és a jegesedő falakat egyszer mindenkorra elfelejtheted. A teljesítményre sem lehet panasz, a fagyasztási kapacitás ugyanis 14 kg per 24 óra. Ez azt jelenti, hogy ha egy nagy bevásárlás után egyszerre pakolsz be rengeteg szobahőmérsékletű vagy éppen friss árut, a gép elég gyorsan képes lefagyasztani őket, megőrizve az ételek sejtszerkezetét és ízét. A pontos hőfoktartásról pedig 4 különálló belső hőmérsékletérzékelő gondoskodik, amelyek folyamatosan monitorozzák a belső klímát. Tény és való viszont, hogy az eddigi tapasztalatok azt mutatják, hogy egy kicsit lejjebb kell állítani a hőmérsékletet, akár applikáción, akár a panelen keresztül, ahhoz, hogy annyi fok legyen, amit mi elgondoltunk. Tehát most 2 fokot ír a rendszer, de így van nagyjából 5-6 fok benne. Valószínűleg egy frissítés majd ezt megoldja, mert az azért nem természetes jelenség. A frissesség megőrzésének és a higiéniának a gerincét az adja, amit a Xiaomi AG+ Fresh technológiának nevez. Ez egy ezüstionos, szaktalanító és antibakteriális rendszer, ami mind a hűtő, mind pedig egyébként a fagyasztó részben aktív. A független laboratóriumi tesztjelentések szerint ez a technológia több mint 99,9%-ban elpusztítja a gyakori kórokozókat, mint például az E. coli, vagy éppen a Staphylococcus aureus, és ezt mondja ki utána még egyszer valaki, miközben egyébként semlegesíti a kellemetlen szagokat okozó vegyületeket. Nem kell tehát attól félned, hogy a tegnapi hagymás étel szagát átveszi a görögdínnye, vagy éppen a sütemény. Ez mondjuk hasznos és menő. Lépjünk viszont most át a működési kultúrára, mert ez ekkora hűtőnél sem utolsó szempont ez. A gép lelkét egy dual inverter rendszer adja. Ez azt jelenti, hogy mind a kompresszor, mind a ventilátor inverteles szabályozású, vagyis nem csak a be- és kikapcsolás tud működni, hanem folyamatosan a pillanatnyi hűtési igényeknek megfelelően állítja a fordulatszámát. Ennek 2 óriási előnye van. Az első az energiahatékonyság. Nem fogyaszt feleslegesen áramot, nem tereli túl a rendszert indulási áramcsúcsokkal. A másik a kiemelkedően alacsony zajszint. A gyári mérések és a külső tesztek alapján a zajszint mindössze 35 decibel. Ez gyakorlatilag nagyjából egy halk suttogásnak felel meg. Ha amerikai konyhás nappalid van, ahol a hűtő alig pár méterre van a kanapétól vagy a tévétől, ez a gép garantáltan nem fog zavarni. Nem zúg, nem kattog, a háttérben teszi a dolgát. A belső világításról pedig egy felülre beépített, lágyfényű LED panel gondoskodik, ami úgy világítja meg mind a 621 litert, hogy közben éjszaka sem vakít el, ha kimész mondjuk egy pohár vízért, vagy csak nasiznál esetleg valamit. Mivel ez egy Xiaomi termék, nyilván nem hagyták ki belőle az intelligens funkciókat sem. A hűtő Wi-Fi kapcsolattal rendelkezik, és percek alatt párosítható a Xiaomi Home Mi Home applikációval. Mit tudsz csinálni az appon keresztül? Egyrészt ott a távoli hőmérséklet szabályozás. Bárhonnan átállíthatod a hűtőt és a fagyasztónak is a hőfokát. A módválasztás is egy adott lehetőség. Egyetlen gombnyomással aktiválhatod a Super Cool, vagyis gyors hűtés, vagy éppen Super Freeze, vagyis gyors fagyasztásmódokat. Ezek szuper hasznosak, ha éppen boltban vagy, és tudod, hogy fél óra múlva meleg italokat, vagy éppen nagy mennyiségű friss árut fogsz bepakolni. Okos és élet, vagy akár ételmentő is a nyitva figyelmeztetés. Ha a gyerekek, vagy éppen te véletlenül nem csuktátok be rendesen az ajtót, a hűtő nem csak sípol, de a telefonodra is küld egy push értesítést. És hát a vicces rész, az OTA frissítések. A hűtő szoftvere hálózaton keresztül frissíthető, így jövőben is stabil marad a rendszer, plusz remélhetőleg erre a hőmérséklet szabályozásra is jön majd valamilyen update. Ráadásul a hűtő integrálható a népszerű hangasszisztensekkel is. Támogatja a Google Assistant, vagy éppen az Amazon Alexa rendszereket, így akár hangutasítással is állíthatod a hőmérsékletet, vagy éppen, hogyha tele van a kezed. Összegezzük a látottakat és a hallottakat. A Xiaomi Mijia Refrigerator Side by Side 621 liter egy kifejezetten érett, jól átgondolt háztartási gép, ami 280 000 forintért rendelhető meg a mi.com/hu webshopból.
De, hogyha használjátok a Tamzsó Summer kódot, akkor augusztus 31-ig ebből lejön 12%-ig 246 000 forintért elcsíphető. Ennyiért pedig remek ajánlat. Nem zsúfolták tele felesleges bazári csicsákkal, hanem azokra a dolgokra koncentráltak, amik a mindennapokban tényleg számítanak. Hatalmas 621 literes belső tér okos rekeszeléssel. Modern, ujjlenyomat-mentes, vagyis inkább ujjlenyomat-taszító, karcoló külső borítás 90 fokos ajtónyitással. Csendes, 35 decibel körüli és hatékony dual inverter technológia no frost hűtéssel. Aktív AG+ Fresh ezüstionos szaktalanítás és baktériumvédelem, teljes körű Xiaomi Home applikációs és hangvezérléses támogatás. Nyilván nem is hibátlan, hiszen a hiányosságai közé tartozik, hogy nincs automata vízadagoló és beépített jégadagoló az ajtóban. A mérete is sokaknak jelentett akadályt egy vásárlás során, persze nyilván side-by-side hűtőről beszélünk, és a szerviz háttér sem annyira kiforrott talán, valamint ott van még a magas energiaosztály besorolás is, amitől nem kell megijedni, hiszen a kategória átlaga is hasonló, és nyilván sok százezer forintért vannak energiahatékonyabbak. De hogy nagy a család, ha szerettek egyszerre több hétre előre bevásárolni, vagy hogy egyszerűen csak szeretnétek egy elegáns, csendes és tágas ökos hűtőt a konyhába, anélkül, hogy a gatyátokat is ráfizetnétek a prémium márkanevekre, akkor a Xiaomi 621 literes modellje mindenképpen ott kell legyen a listátok élén. A vetétársak ugyanis drágábbak, legyen az mondjuk egy LG, egy Gorenje, vagy éppen egy Hisense modell is, most a pontos típusszámokat nem fogom végigmondani. Szóval mit gondoltok? Ti vennétek Xiaomi hűtőt, vagy egyébként nem bíznátok még ebben a márkában, ebben a szegmensben? Írjatok meg kommentben, nyomjatok egy lájkot az algoritmus miatt, és én pedig köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a bemutatóban. Szép napot, sziasztok!